kedves óvodánkra, köszöntő szavunkból áradjon a hála. Igaz szeretetből most elétek állunk, nem vendégünknek sok-sok jót kívánunk. Köszönöm! Hol működik Isten lelke, erőt nyer a féllénnyenge, a tudatlan bölcsességet, igaz, kint a vágat téged. Megújul a szív, a lélek, szeretet itt lemélyül. A szó tett, mint azt mondja, ez is Jézus megváltotja. Ostromlom, zúgva pünkös hajnalán, ó, jöjjel, szent lélek, Úristen, halld meg világ a titkot, most eljön hozzánk, szent lélek, Úristen. Ha lelkem, Isten van örömmel. Ügyes Gergő, Isten lelke, A térbe, ahol hívják, hívják várva kérve. Ajándékot oda vihet, ahol talál, mint ott szívet. Ott nyugszik meg, csak ott marad, hol meghódol az akarat. Intelmének Hívet enged, csak oda visz győzedelmet. nálunk, Lukázát frictveti, azzuk, lávesti, mi se szép dobrem